Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést hozok, már régen volt, úgyhogy most megnézzük, hogy mi a helyzet annál a három személynél, akiknél van egy közös társ, egy közös pár, egy közös szereplő, akinek van két szerelme, akinek van két kapcsolata, és mondjuk nem tudja eldönteni, vagy nem akarja eldönteni, hogy mit évül legyen. Ahogy szoktam, ez a baloldali páros, akik jelenleg együtt élnek, mindegy, hogy ők elő vagy később jöttek, ők vannak most együtt, egy fedél alatt. És a jobboldali páros pedig az, akik nincsenek együtt, vagy legalábbis úgy nincsenek együtt, hogy a napjaikat nem egy fedél alatt töltik, hanem ők csak mondjuk érzelmileg kötődnek egymáshoz, és a középső személy az, aki mind a két kapcsolatban benne van. Őt férfival jelölöm, de természetesen megcserélhetitek úgy, ahogyan nektek az illik a helyzetetekre. És akkor kezdjük is mindjárt, megnézzük, hogy mi a helyzet annál a párosnál, akik jelenleg együtt élnek, és 2 lapot kérnék szépen a férfi részéről, és 2 a nő részéről. Tehát akkor 2 a nő részéről kezdem úgy, hogy mi a helyzet a kapcsolatukkal, akik együtt élnek, és a középső személy részéről mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról. Az együtt élő párosnál a női fél nem túl jól érzi magát. Ő elég szerencsétlennek látja a kapcsolatukat. Valószínűleg úgy ítéli meg, hogy magányos ebben a kapcsolatban, és senkire sem számíthat, és tulajdonképpen teljesen reményvesztett vagy kiúttalannak látja ezt az egészet. A középső személy részéről pedig rengeteg a bizonytalanság, és tulajdonképpen nem csak a bizonytalanság nagy, hanem a valamiféle toxikusság is. És lehet, hogy például ez a toxikusság, ez azt jelenti az ő esetében, hogy valami álomvilágba menekül a valóság elől, és ezt az álomvilágot létrehozhatja puszta képzeletével, de létrehozhatja droggal vagy alkohollal. Tehát én úgy látom, hogy a középső személy itt eléggé nem akar szembenézni a valósággal, a bizonytalanságát el akarja rejteni maga és más elől is. De akkor rákérdezünk, hogy a nő részéről, a középső személy társa részéről mit jelent itt ez a szerencsétlenség, mit tudhatunk meg róla bővebbet. Erre kérnék szépen a szerencsétlenségre még valamit bővebben, hogy mit tudhatunk meg. És az özvegy férfira is kérnék szépen. Hát itt valószínűsítem, hogy a nő tud a másik kapcsolatról, vagy legalábbis sejt róla valamit, mert ő úgy gondolja, úgy éli meg ezt az ő párjával a kapcsolatot, hogy ott valami közbe jött egy ilyen szerelem, ami
Lehetséges, hogy egy idősebb nővel van a középső, vagy hát egy idősebb személlyel van a középső férfinak egy kapcsolata, és ő ezt éli meg úgy, hogy a kapcsolatuk, tehát az együtt élő párnak az életét megkeserítette, és emiatt nagyon sokat gondolkodik, és nagyon sok a vitájuk is a középső személlyel, a párjával. Újra és újra följönnek ezek a viták, de elképzelhető, hogy már azon is gondolkodik, hogy hogyan lehetne tovább menni, vagy tovább haladni, vagy újrakezdeni, megújítani a kapcsolatot, majd erre úgy is rákérdezünk, hogy ez konkrétan ez a gyermek itt most a kapcsolat megújítását, vagy egy új irányt akar jelenteni, de most itt azt látjuk, hogy azért ezen is gondolkodik. És akkor megkérdezzük, hogy a hamisság itt a férfi részéről mit jelent a hamisság, mit jelent itt, mit tudhatunk meg erről bővebbet. És a bíróról is kérnék még plusz információt. Hát a középső személy úgy éli meg, hogy ez egy nagyon nehezített pálya neki, ez ahol ő most él, ahol a napjait tölti, az a kapcsolat, ez egy nagyon megnehezített kapcsolat, és tulajdonképpen az akadályokba, a különböző problémákba már nagyon bele van fásulva, már nagyon elege van belőle, úgy érzi, hogy ez már időtlen idők óta tart, még akkor is, hogyha mondjuk nem túl régen van ez az állapot, de ettől függetlenül ő úgy érzi, és tulajdonképpen, mivel ez egy ilyen, éppen hogy el vagyok ebben a kapcsolatban, ilyen érzéssel társul, ezért ő úgy gondolja, vagy úgy éli meg, hogy neki kell egy másik, ahol ő megkapja azt, amit itt hiányol jelenleg. Illetve úgy élte meg, hogy kell neki az a másik kapcsolat, vagy szüksége volna azokra a találkozásokra, vagy szüksége volna, hogyha jelenleg nincsen a másikkal találkozás, de azt meglátjuk mindjárt. Megnézzük akkor a másik kapcsolatot, ahol ők nem élnek együtt. Ott mi a helyzet? Akkor 2 kérek a középső személy részéről, hogy ő ott a másik kapcsolatban hogyan éli meg azt a kapcsolatot. És az ottani párja hogyan éli meg azt a kapcsolatot? Milyen érdekes. Tehát, hogy itt a középső személynél jött ki a szerencsétlenség, és a kevés pénz. Ugyanakkor itt én nem azt érzékelem, hogy a középső személy úgy gondolná, hogy ez a kapcsolat szerencsétlen. Lehetséges inkább, hogy a körülményeket éli meg szerencsétlennek, a kevés pénzzel azt, hogy ez így alapvetően nem elégséges neki ez a kapcsolat, és ezért érzi szerencsétlennek így magát, úgy kompletten ezt a kapcsolatot. Lehetséges, hogy majd amikor rákérdezünk, akkor a szerencsétlenség itt például a szenvedélyes kapcsolatot jelenti, de ez majd a következő lapokból talán kiderül. És akkor most rá is kérünk, jó, mindjárt a szerencsétlenségre, hogy mit tudhatunk meg róla, mit jelent itt ez a szerencsétlenség a
középső személy részéről. És a kevés pénzre is kérek. Hát igen. Tehát a középső személy úgy gondolja, hogy ez az újabb, tehát ahol nincsenek együtt, az a kapcsolatban, az egy nagyon hirtelen jött szerelem. Olyan nagyon hirtelen jött, hogy nem is kezdetben nem is gondolta, hogy ez egy ilyen mély szerelem, és ahogy gondoltam, tehát itt a szerencsétlenség inkább a szenvedélyt jelenti, és úgy érzi a középső személy, vagy úgy gondolja ebben a kapcsolatban, nagyon, sőt, szinte már toxikusan nagyon erős a szenvedély közöttük, nagyon erős a fizikai vágy, viszont az látszik, hogy nincs közöttük igazából ez megélve. Vagy tehát végérvényesen véget ért, vagy pedig hát nagyon minimális a találkozás közöttük, és ezen rengeteget gondolkodik ez a középső személy, aki a másik kapcsolatban is és itt is érintett. Tehát, hogy azt látja, hogy ez egy nagyon-nagyon szenvedélyes kapcsolódás, nagyon hirtelen jött mély érzésekkel és nagy tűzzel. Ugyanakkor az itteni párja, tehát aki harmadikként csatlakozott be egy meglévő kapcsolatba, ő viszont nagyon reménykedik valamilyen kommunikációban. Ez is azt támasztja alá, hogy nem nagyon van köztük most se kommunikáció, se találkozás, de majd mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt az üzenet, akkor erre kérnék szépen plusz információt, hogy mit jelent itt az üzenet. És a remény is, arra is kérek. A reményre is kérek. Hát mindegyik kiegészítő lap arról beszél, hogy nincs, vagy nem igazán van közöttük kommunikáció, és ez a harmadik személy ebben a hármasban, ő nagyon bizonytalan abban, hogy lesz-e és mikor lesz találkozás, hogy lesz-e kommunikáció egyáltalán, de nagyon reménykedik benne, és nagyon vágyik arra, hogy ez végre megtörténjen. Szóval úgy látszik, hogy ez egy olyan hármas kapcsolat, ahol tulajdonképpen akik nincsenek együtt, ők nem csak fizikailag nem élnek együtt, hanem a kapcsolatok is eléggé hézagos mostanában. Tehát minimális a találkozás, a beszélgetés, a kommunikáció, ez nem nagyon megy mostan közöttük. Tehát egy ilyen hármas kapcsolatról kapunk most energiát, és megkérdezzük akkor, hogy akik együtt élnek, ők hogyan vélekednek egymásról, hogyan gondolkodnak a másikról, úgyhogy kettőt kérnék szépen az együtt élő pár nő tagja részéről, hogy ő mit gondol a férfiről. Mit gondol a férfiről? És a férfi mit gondol a nőről?
A nő részéről, ami kijött, azt gondolja a férfiről, hogy nagyon vicces, nagyon mókás, jó, hogy van, feltehetőleg azért itt a középső személy hozza ebbe a kapcsolatba a vagyont. Mind a kettő fél részéről erre jött utalás. Tehát a nagyobb jövedelmet azt valószínűleg a középső személy biztosítja ebben a kapcsolatban, és ezt mondjuk az ő jelenleg, tehát a középső személy jelenlegi társa, az ezzel tisztában is van, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az örvendezés, mit tudhatunk meg, mit gondol ő itt az örvendezésnél. És a szerencsére is kérnek szépen. Hát, mint mondtam, vicces és mókásnak is tartja, és hogy jól lehet vele együtt lenni, hogyha nincsenek akadályok, ha nincsenek ilyen, mint ez a 3-as kapcsolat, egy ilyen helyzetek, és akkor olyankor a legváratlanabb helyzetekben is tud jó lenni ez a kapcsolat. Ugyanakkor azt is gondolja, hogy nem őszinte, hogy nem őszinte kettejüknek a kommunikációja, hogy elég sok családság van benne, és nem teljesen az igazmondása a jellemző erre a kapcsolatra. A férfi részéről, tehát a középső személy részéről is az van, hogy ha a másikra, a társára gondol, akivel együtt él, akkor annak fontos az anyagiak, fontos az, hogy jó körülmények között éljenek, illetve tisztában van azzal is, hogy az ő társa reménykedik, valószínűleg abban, hogy egyszer csak így csoda módjára helyre jön ez az egész dolog, de akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a remény, mit tudhatunk meg róla pluszban. Ezt akarom. És a pénzre is kérnék szépen. Sok esetben itt gyermek is lehet ebben a kapcsolatban, és emiatt eléggé szomorú a férfi, vagy pedig egy olyan újszerűnek látja, vagy látta régebben a kapcsolatot, hogy, és ez mondjuk elmúlt, ez az újszerűség. Tehát amikor, hogyha mondjuk nincs még gyermek ebben a kapcsolatban, hanem már egy régebb óta meglévő kapcsolat, erről, amikor mondjuk létrejött, akkor úgy gondolta a férfi, hogy ez egy újdonság erejével hatott rá, ez egy jó kis lehetőség, és ma már hát kezd lehullni a lepel a szeméről, és olyan, mintha elszomorítaná a párjának az anyagiassága. Ugyanakkor itt a reményre meg kijött az üzenet és a szerelem, és valahogy az jött, miközben raktam, hogy szereti a párja, ha azt mondja neki, vagyis hogyha szóban közli állandóan vele, hogy ő szereti. És találkoztam már olyannal a kapcsolatokban, hogy főleg amikor így 3-as kapcsolatnak a gyanúja már felmerül, hogy olyankor
az együtt élő társ elkezdi a párjától kérdezgetni azt, hogy szeretsz még, meg hogy vagy régen mondtad azt, hogy szeretsz. Szóval, hogy ilyen módon, és ez egy nagyon finom manipulálás a másiknak, amikor emlékezteti arra, hogy azt ígérte valamikor, és ha egy kicsit becsületesebb a középső személy, akkor ő erre az ígéretére emlékszik is, és ettől lesz ez a manipulálás. Ez egy egyszerű mondat, sokan használják, és meg sem gondolják, hogy ha a környezettől függően akár ez egy manipulatív eszköz is lehet, és mondjuk ennek nem is vagyunk tudatában, amikor esetleg ilyen módon használunk egy-egy mondatot. Tehát itt lehet, hogy most ezért is jött, amikor kiraktam, hogy erről beszéljek, mert valahogy ez jutott eszembe egy ilyen példa, amikor ezt hallottam, hogy ilyet kérdezgetett állandóan, hogy emlékeztesse az ígéretre. Na, és akkor megnézzük, hogy a középső személy az mit gondol arról a párjáról, akivel nem él együtt. Tehát 2 lapot kérek, középső személy mit gondol arról a párjáról, akivel nem él együtt. Mit gondol róla? És a párja mit gondol a középső személyről? Hát a középső személy azt gondolja, hogy aki harmadik félként lépett be ebbe a kapcsolatba, ő jelenleg azt éli meg, hogy ez a kapcsolat az nem egy gördülékenyen működik, hanem sok bosszúsága van. Tehát, hogy sok nehézség, akadály van az életükben, és ő úgy gondolja, hogy a párja ezen akadékoskodik, dühöng rajta magában, akár még hisztiszhet is, de megkérdezzük, hogy akkor mit tudhatunk meg itt még a veszteséggel kapcsolatban, hogy mit gondol így a középső személy, és a bosszúságra is kérek még. Igen, tehát a kevés találkozás miatt, a távolság miatt, ami megbetegítheti a harmadik felet, ez a kapcsolatnak a pillanatnyi szünetelése, ez nem tesz jót a harmadik félnek, ezt gondolja a középső személy. Na de, a harmadik félnél viszont kijött a gyermek és az özvegyasszony, és ő pedig, amikor a középső személyre, tehát a férfira gondol, akkor az ő jelenlegi kapcsolata társul hozzá rögtön, mert én itt, mint ahogy mondtam, egyes esetekben lehetséges, hogy van gyermek is a kapcsolatban. Az özvegyasszonyt pedig egyértelműen annak érzem, akivel ő most együtt él, illetve ahol nincsen gyermek, ott pedig az, hogy újra kezdték ők egymással a kapcsolatot. Tehát a harmadik személynek a gondolatában ezek járnak, de akkor rákérdezünk az özvegyasszonyra, hogy mit tudhatunk meg róla. És a gyermekre is kérnék szépen. Hát
kijött rá, ugye a házasság, a féltékenység és a szerelem, az özvegyasszonyra jött ki, vagyis valóban arra a jelenlegi kapcsolatára gondol, és fél, a harmadik fél, a harmadik személy, az attól tart, attól fél, hogy a szerelem elmúlik itt, és vissza szerelmesedik a középső személy a jelenlegi kapcsolatába. Ezt így másképp nem tudom mondani. Tehát, hogy ahol újra kezdték, hogy attól fél, hogy akkor az ottan most kivirul az a kapcsolat újra. Így mondanám. És akkor megnézzük a következőkben, hogy mit éreznek egymás iránt. De visszatérve, tehát, hogy hátrált a jelenlegi kapcsolatába a középső személy, és kivirul az a kapcsolódás, amiben jelenleg él, a harmadik személy akkor az én véleményem szerint ő örüljön, mert akkor igazából nem is volt, akkor nem neki volt számba ez a kapcsolat, hanem akkor csak egy teszt volt az univerzum részéről, hogy mit kezd ezzel, illetve a 10 parancsolatnak az egyik törvénye, hogy ne kívánd a te fele barátod házát, asszonyát, férjét, feleségét. Ennek a tesztelése is lehetett, hogyha ő úgy érzi, hogy a másik fél ilyen könnyen visszaszerelmesedik a jelenlegi kapcsolatába. Mert azért azt teljesen természetesnek vegyük, vagy kellene, hogy vegyük, hogy a hármas kapcsolatoknak a 80-90%-a inkább a komfortzóna, az elkötelezettség, az ígéretek, a vagyon miatt az nem fog felbomlódni. Ott a 90%-ban ez a 10 parancsolatnak ez a tesztje folyik, és hogy képes-e a harmadik személy ennek az isteni törvénynek valahogyan megfelelni, vagy nem. Tehát itt a lélek van a mércére téve, egy tanulóképpen, nem elítélendő, mindenkivel előfordul ez, előfordulhat, pro és kontra. A lényeg az, hogy utána ezt úgy mérlegelni kell, hogy tényleg ez volt, vagy valami más van. Na de, megnézzük, hogy a középső személy mit érez az ő jelenleg együtt élő párja iránt. Akivel ő jelenleg együtt él, mit érez iránta? És a párja mit érez a középső személy iránt? Nagyon érdekes, mert a középső személy úgy érzi, hogy azért van közöttük egy mély kapcsolat. Lehetséges, hogy már régebb óta együtt vannak, és ezért van, de jelentheti a lelkész például azt is, hogy ez egy hivatalos és felvállalt kapcsolat, tehát törvény előtt, akár egyház előtt szentesített kapcsolat is lehet. És így a váratlan örömmel pedig jelentheti azt is, hogy amikor ő úgy döntött, hogy ebben a kapcsolatban marad, onnantól kezdve azért jöhetnek neki kisebb-nagyobb meglepetésszerű örömök is. És akkor itt visszatérek oda, az előbb ott a gondolatnál volt az üzenet és a szerelem lapja. Tehát amikor ott mondtam, hogy az jött, hogy az együttélő társ kérdezgeti, hogy szeretsz még, vagy már nem szeretsz, vagy ilyeneket, akkor ez a manipuláció eszköze, ez
Ez már nem a finom manipuláció eszköze, akkor inkább így mondom, és akkor nem hozom be a minősítését a kapcsolatnak. És ennek a következő lépése lehetséges, amitől a férfi úgy érzi, vagy a középső személy úgy érzi, hogy meglepően jó dolgok is tudnak történni ebben a kapcsolatban, mert hogy ennek az előbb mondott manipulációnak egy következő szakasza az, amikor kvázi, ha jól válaszol a középső személy, akkor megjutalmazza, úgymond megsimogatja a fejét a vele együtt élő társ, aki mondjuk hajlamos egy ilyen manipulációra, és ettől mondjuk egy pillanatig, vagy egy rövidebb időszakig jól érzi magát az az ember, aki tulajdonképpen ennek a manipulatív társnak az áldozata, de nem veszi észre, ő csak azt érzi, hogy ez most hú, de jó lett. És ez eltarthat akár 1-2 hétig, 1 hónapig is, ameddig viszonylag jól működnek a dolgok, és most lehet, hogy egy olyan pillanatot csíptünk el, amikor ezt ő így éli meg. De az is lehet, persze, hogy tényleg jól működik a dolog. Tehát lehetnek itt köztetek olyanok is, ahol az együtt élő párnál a kicsapongó férfi, vagy nő, helyettes is be, rájön közben, hogy ő neki valóban ez egy nagyon értékes kapcsolat, és függetlenül attól, hogy ő ott az eltartó, ettől még ő neki ez így értékes. És a másik kapcsolat az ugyan olyat adott neki mondjuk, amit eddig még nem tapasztalt meg, de ez így mégis úgy kompletten jobb együtt. És lehet ez is. De mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt a lelkész. És a váratlan örömre is kérnék. Itt a nő és a gyermek, ez itt ugyanazt érzem, mint az előbb itt a gondolatoknál volt a nő és a gyermek a harmadik fél részéről, tehát ez azt támasztja nekem alá, amit az előbb mondtam, hogy rájön, hogy van ebben érték ebben a kapcsolatban, és most jól érzi magát itt. Bár ez a bosszúság és az állandóság azt jelenti, hogy időről időre van közöttük vita, tehát nem olyan végtelenül happy itt az élet, nem olyan nagyon hibátlan, de hát mondom, összességében úgy éli meg, hogy jól. Vagy azért, mert tényleg jó, vagy azért, mert úgy irányítják őt, hogy jó. És akkor itt még egy dolog eszembe jut, hogy aki ilyen típusú kapcsolatban nem élt, az nem tudja, hogy ez mennyire észrevehetetlen annak a személynek, aki benne van. Egyszerűen nem veszi észre. Nem tudja, hogy mit csinálnak vele, és ezért nem lehet elítélni, ezért nem lehet kiszállni sem olyan könnyen egy ilyen kapcsolatból, és ezt a múltkor, vagy amelyikben nem régen említettem, hogy akinek ilyen ambivalens érzései vannak, ilyen kapcsolatban van, és ilyen, hol olyan, akkor ott nagy valószínűséggel ilyen játszmák mennek, ilyen manipulatív játszmák, és onnan nem lehet egyszerűen kiszállni. Oda vagy nagyon-nagyon nagy lelkierő kell, vagy pedig egy külső támogató, aki elmagyarázza, hogy mi miért történik, és mi fog történni, és hogyan alakul, mert ez egy nagyon nehéz. Úgyhogy én nem ítélném el, hogyha így a középső személynél ezt látom, hogy ő most boldognak érzi magát ebben a kapcsolatban,
mert előfordulhat, hogy tényleg az, de előfordulhat is az is, hogy olyan jól át van verve, hogy ő maga sem tud róla, és ilyenkor csak az égieknek a támogatása az, ami segíthet mindenkin. Az én tapasztalatom szerint, ameddig föl nem, hát ahhoz, hogy ráeszméljen, hogy miben van. És akkor a párja részéről pedig úgy érzi, hogy nem túl jól alakulnak itt a dolgok. Érdekes mód tehát, hogy ő, amennyiben ő manipulatív személy, akkor ő valószínűleg tudja, hogy neki mennyi plusz energiát kell beletenni ahhoz, hogy ezt a személlyel elhitesse, hogy jól vannak, és ezért lehet elégedetlen, ezért érzi úgy, hogy szerencsétlenül vannak a dolgok. Nem biztos, hogy tudja, hogy a másik kapcsolat az éppen most szünetelőben van, de rákérdezünk mindjárt, hogy mit jelent itt ez a veszteség. Mit jelent itt a veszteség? És a szerencsére is kérek szépen. Hát megint csak a hamis kommunikáció jött ki, tehát lehetséges, hogy nem változott azért a korábbihoz képest, vagy olyan mélyen benne van már ez a tüske, hogy ezen nem tud túllépni, hogy ebben a kapcsolatban nincs egy őszinte szó, hanem hogy minden hazugság, minden valahogy csalafinta, és hogy ő neki állandóan körül járnak a gondolatai, és hogy az körül, hogy ő úgy érzi, hogy itt azért a középső személlyel egyfajta távolságtartás is van közöttük, emiatt, mert hogy nem jól alakulnak a dolgok. Elképzelhető, hogy ezt ő így éli meg, és akkor itt megvédem a társat is, mert ő viszont nagyon sok esetben a tudatos eszével nem tudja, hogy mit csinál, hanem ez egy teljesen tudat alatt működő mintaprogram nála, és ezért ez személyiségzavarnak mondják, amit lehetne kezeltetni, de azt nem. Szóval, hogy ő nem fogja. A 99,9%-nál ez nem fog bejönni, hogy ő kezeltetné magát, vagy hogy elhinné magáról, hogy ő ilyen működéssel éli az életét, és még van egy sor ilyen más. Tehát, hogy megvan neki a maga baja, de ha abból a szempontból nézem, hogy miért alakulnak ki ezek a kapcsolatok, egy biztos, hogy ezek mindegyik tanító kapcsolatok, karmikus kapcsolatok, amelyeknek sok esetben az a célja, hogy egyik vagy másik felet megtanítsa arra, hogy meg tudja húzni a határait, hogy ki tudjon lépni, hogy törlesszen egy számlát, egy korábbi számlát, de sok esetben pedig azért vannak, hogy ilyen nehéz körülmények között is együtt kell megtapasztalniuk a napi szinten a családi életet. Tehát egyik is, meg másik is lehetséges. Úgyhogy ebbe mi nem nagyon tudunk beleszólni, legfeljebb elviselhetőbbé tudjuk tenni, illetve személyesnél ki lehet deríteni, hogy mi a helyzet, hogy miért így van, de mindegyik variáció benne van egy ilyen helyzetben. És akkor megnézzük, hogy hogyan érez a középső személy
azzal a harmadik féllel kapcsolatosan, aki belépett ebbe a már működő kapcsolatba. És a harmadik fél hogyan érez a középső személy részére, vagy felé? Mit érez iránta? Hát a középső személy úgy érzi az újabb kapcsolódás, vagy hát akivel nincsen együtt, hogy ott nagy a szenvedély, és ez már az elsőnél is kijött, és hogy rengeteg akadály van ennek a kapcsolatnak a megvalósulása útjában, és akkor kérnék szépen a szerencsétlenségre, hogy mit tudhatunk meg róla bővebben. És az ellenségre is kérnék. Hát itt most nem a szenvedélyes része jön ki, hanem inkább annak a szerencsétlenség érzése, egyrészt a sok akadály miatt, másrészt pedig amiatt, hogy valaki itt hazugságon kaphatta a másikat, vagy ha nem kapta, akkor hazudni volt kénytelen, vagy kényszerült hazugságra, legalábbis úgy érzi, és emiatt nem érzi jól magát a bőrében. És a másik, hogy szeretné, hogy újra induljon köztük, bár itt a katonatiszttel én nem azt látom, hogy egy tisztán nyíltan felvállalt kapcsolatot szeretne, hanem indítani, hanem valahogy ezt a hármas kapcsolódást újraindítani. És akkor az a harmadik fél úgy gondolja, vagy úgy érzi, hogy ez a középső személy, ez olyan szomorúságot okozott neki, és azzal, hogy vége lett, azzal ezt a szomorúságnak egy másik dimenzióit ismerhette meg, és akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál. Mit tudhatunk meg? És a szomorúságra is kérek még. A halálra még kijött azzal kapcsolatosan, jött, hogy egyeseknél elég hirtelen lett vége, olyan lezáratlanul, olyan, mint hogyha valaki így közbeavatkozott volna, és egyszerűen azt mondta volna, hogy jó, akkor ennek itt vége, és kész, és holnap már nem találkoztok, és onnantól kezdve elkezdtek az akadályok jelentkezni, és úgy maradt félbe, hogy nagyon hirtelen, sok esetben talán le sem lett zárva, mert itt a harmadik fél az nagyon mélyen magába befordult, és akár az is lehetséges, hogy elkezdte magát is hibáztatni, vagy keresni magában, hogy ő mit hibázott el, vagy mit nem kellett volna úgy csinálni, vagy esetleg az lehet, hogy a férfit nézegeti, hogy már úgy értve, hogy nézegeti, hogy ő mit csinált, tehát hogy mit kellett volna másképp csinálni, mit kellett volna így csinálni, vagy a férfinak hogyan kellett volna, a középső személyről beszélek, mikor a férfit említem, tehát hogy neki hogy kellett volna így csinálni, tehát hogy így analizálja ezt az egész kapcsolatukat, és ez a
ez az érzés így gondolati és érzelmi szinten ez pörög benne folyamatosan. Jó, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatok a következő 1-2 hetes időszakban. Ez nagyon érdekes, mert emlékeim szerint az előzőekben egy kicsit más volt a dinamika, más volt a hozzáállás, úgyhogy lehet, hogy ez most egy másik hármas kapcsolat, másik csoportot érintő hármas kapcsolat, vagy ennyire megváltoztak a körülmények, de nem tudom. Most akkor arra vagyunk kíváncsiak, hogy hogyan alakul az együtt élő párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az elkövetkezendő 1-2 hétben az együtt élő pár kapcsolata. Hát úgy tűnik, hogy az ő kapcsolatuk függetlenül attól, hogy megújul, és nagyon sokat gondolkodnak is rajta, hogy hogyan újítsák meg, illetve a gyerekek is közbeszólnak. Ettől függetlenül ez a kapcsolat nem lesz egy egészséges kapcsolat, tele lesz mindenféle problémával, és akkor itt megkérdezzük, hogy mi itt lehet, mit tudhatunk meg itt a betegségről. Plusz információt kérek hozzá a betegséghez. És a házasságra is kérnék. És a gyermekre is kérek. Mivel itt most nem külön-külön kértem, ezért így nem is mondom, hogy a férfi vagy a nő részéről, hanem magáról, csak a kapcsolatról kérdeztem. És a gondolatra is kérek. Mint mondtam, a maga a kapcsolat az nem egy jó állapotban lévő dolog, vagy nem egy jó állapotban van, vagy lesz a következő 1-2 hetes időszakban. Az anyagiakra fókuszálnak ugyan, de ez nem fog elég lenni ahhoz, hogy a magányosságukat feloldja, illetve hogy a kapcsolatban lévő hazugságokat megszüntesse. Bár a múltra való visszatekintgetés az egy szerencsés opció lehet, de nem lesz benne több a kapcsolatban, több vágy, több szenvedély, mint jelenleg van, és hát ha tetszik, hanem ez nagyon lényeges egy kapcsolatban. Tehát, hogyha mondjuk úgy dönt a pár, hogy na, csináljuk tovább együtt, és nem tudják úgy megújítani, hogy ebbe több szenvedélyt vigyenek, vagy őszinteséget, és itt pont ezek hiányoznak, és nem látszik, hogy ezen változás lenne, akkor az hosszú távon nem fog változást kreálni, vagy létrehozni, és itt ez mutatkozik meg, hogy működni fog ez a kapcsolat, együtt lesznek, kísérleteznek, próbálkoznak, de mélységekben nem mennek bele, továbbra is a felszínes kapcsolódást választják, talán azért, mert azt gondolják, hogy hogyha nem bolygatjuk a dolgokat, akkor
akkor abból nem lehet baj. És akkor itt megint a személyes magánvéleményem szerint azért tart itt ma 2024-ben a világ, mert az elmúlt 101 nehány évben ugyanígy élték le az elődeink az életet, hogy söpörjünk már mindent a szőnyeg alá, és akkor abból nem lehet baj. De halmozódik, még ha nem is látjuk, csak energia szinten. Ez az én személyes következtetésem bizonyos dolgokból, amit látok és ahogy nézem, hogy ez egészen evidens, hogy idáig jutottunk, de pillanatnyilag ez a kapcsolat is még ezt az elvet vallja. Hát majd kiderül, talán a következőben, hogy következő vetésnél, hogy lesz-e változás, vagy akarnak-e, mernek-e mélyebbre merülni magukban és a kapcsolatuknak a elemzésében. És akkor megnézzük a másik kapcsolatot, hogy akik nem élnek együtt, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Ugyancsak nem kérek személy szerint, hanem csak magára a kapcsolatra. Hát itt bizonytalan remények, vágyakozó gondolatok mutatkoznak, annak a kellemes együttlétnek, amit már korábban megéltek, és akkor itt kérnék szépen a bíróra plusz információt, és a reményre is kérek. Az örvendezésre is kérek még. Igen, tehát mint mondom, bizonytalan remények vannak. Itt is a múltnak a szép érzéseire és a szép dolgaira alapozva, de szinte már toxikus itt a reménykedés abban, hogy valami változni fog. És nem is azt mondom, hogy tudják, hogy mi fog változni, mert itt a végén, ahogy így az örvendezésre is rákérdeztem, valami váratlant, valami csodaszerű történést várnak ebben a kapcsolatban, vagy hát arra alapoznak a felek, hogy ki, az majd mindenkinél más lesz, de nem látom, hogy itt a jelenlegihez képest nagy változás lenne. Az, hogy gyakoribbá válnának a találkozások, vagy a kommunikáció, azt minimálisan látom. Ez látszik pillanatnyilag. Én nagyon remélem, hogy hasznos legalább egy-egy mondat erejéig, vagy egy-egy dolog erejéig hasznos információt kaptatok a kapcsolatról, amit titeket érdekel. Ha úgy gondoljátok, hogy személyesen valamiben érintettek vagytok, akkor nagyon szívesen segítek. Aki tényleges ilyen narcisztikus kapcsolatban van már hosszabb ideje, és ezt megéli napi szinten, nagyon szívesen segítek neki, nem kártyából, tehát azt akarom mondani, hogy az első alkalommal nem díjért, hanem csak úgy beszélgetek vele, hogy kiderítsük, hogy valóban szüksége van-e ilyen támogatásra. A másik
akik pedig, mert ez egy nagyon-nagyon nehéz kapcsolat, tehát mint mondtam, azok, akik ilyenben érintettek, azok nagyon nem tudják, hogy kihez forduljanak, mert olyan dolgok történnek velük, amit észszelember el nem hisz, hogy ilyen lehetséges, és megtörténnek, és időnként már a saját józan eszüket is megkérdőjelezik az ilyen személyek. Tehát azért gondolom, hogy én nekik ingyen segítek, és nem kártyaelemzésből, hanem hogy ezeket a dolgokat átbeszéljük. Egyébként pedig kártyaelemzést egyéniben meg tudunk nézni mindent, amit gondoltok, és ha hasznos volt számotokra, és lájkoltok, esetleg ha nem vagytok feliratkozva, akkor feliratkoztok, azért nagyon hálás vagyok. Ha megírjátok, hogy mit gondoltok, hogyan gondoljátok, annak is nagyon örülök, és igyekszek mindenkinek válaszolni, ami olyan, hogy úgy érzem, hogy véleményt kell nyilvánítsak, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!